Sziasztok, én Ludwig vagyok, és ez itt van velem Boss. Hello. És ez itt a Team Fortress 2 Saxton Hill. Hát nem sorozat, mert csak Team Fortress 2 sorozat, de Saxton Hill van most éppen. És ha meghalok a legénynek, jó lesz, akkor Látom már a Saxton Hill. ugrálok mellette. Na, látom a pontnál bent van, Epic trollkodik. Én meg itt lövöldözöm. Már alig lőttem még belé mondjuk. Én most húzok innen most így. Jó. Kedvesemért még elkap engem. Engem üldöz. Na, sikerült megúszom. Na, nekem is majdnem. Nagyon üldöz engem. Már nem. Oké, most Jövök én is el. Megyek. Ja, rajtad van az Uber. Ja nem, hol vagy? Ja, Rajtam volt. hol vagy? Megyek a camp helyünkre. Én nem, én most izgalmakat akarok a videónak, de azért tartóztatom magamat attól. Ó, Miki Eger. Az itt nagyon elkezdett támadni. Hol vagy? Én itt a Saxtonnál. Mellé ment. Most szerintem azt tervez, hogy hátulról betámadja az emberek. Jaja. És onnan fog kijönni, vagy lehet, hogy csak direkt azt hiszi, hogy ez a Miki Jégeres tudsz itt. Ott a Saxton, és nem is vett engem észre, hogy belélődtem csomót. De egyet mondjuk, az nem olyan sok, de mindegy. Hány zsebzést vittél el neki? 220 damage. Már bele akarok majd lőni. Hát azért. Belebonkoltam, pedig csak úgy előttem alá, de pont beállt elém a Fido. Pedó, Maci. Szó. Nem tudom most. De tök jó nyomott, téged figyellek. Mi meghaltál? Ja, Megölt? meg. Hát biztos, hogy nem. Tudja, hogy valaki megölt a csapattársad. Ó, Uber. Hát de rám sprintet. But you had only deal and you got No. Megmentem a társamat. Nem mellé ment. Hát akkor nem mentem meg. Rajtam van az Uber. Rajtam volt. Csak ezek itt a Saxton várja, hogy leteljen az Uberük. Nem, már kifogyott a lövedékem. Gyorsan kell. Kifogyott a babaarcos lövedékem. Hát, mondom, pussám, mert most jön. 7 darab lövedékem. Sniper fent a bástyában. 7 darab lövedékem van, szóval nem olyan jó. Anyone else here sick? Kéne még több lövedék, szóval most megyek és gyújtok lőszert. Itt nincs lőszer. Talán a Hol van mediknek- lőszer? Talán meddignek van olyan hílelője, amit egyben lőszert is ad. De hol a Saxton, te azt nézed most, mert nekem lőszert kell közben gyűjtenem. Mondom. Most jön ott fent a fenti Jó, bástyákban. nekem már van 28 lövedékem, szóval már eléggé azért meg vagyok én, csak... Engineerre kéne menni, mi? Hát én nem vagyok engineerben annyira profi. Hát én igen. Jó neked. Ott a Saxton, Hát- látom. Coming from the right. Bonk! És mellé ment. Nem, már felszedte nem az a csóró sniper a lövedéket, amúgy egészségedre. Kinek? Nem te tüsszentettél? Nem. Mika? Senki. Tüsszentést hallottam fúra. Már itt is van lövedék. A sniper fel akarta szedni előlem. Nem, fel is szedte. De köcsög! Már mindig ez a sniper felszedi előlem a lövedéket. Csóró. Nem bír. Hát de még el sem bírja találni. Hát nem is kéne hozzá kerülnie. Észre se vett. Most hátulról be fogom őt bonkolni. Az felment a dobástyába, akkor hagyom inkább. Az a vicces, amikor így azt hiszik, hogy megbírnak lepni, közben ki vannak jelölve. Next. Hogy? Az a vicces, amikor azt hiszik, hogy megbírnak lepni, közben ki vannak jelölve, és látjuk, hogy hova mennek. Jaj, a zöld csíkát. Már 33 lett. Meg amúgy a nézők nem tudnák torzítja a hangot a mikrofon. Igen. Sajnálatosan. Hol a Saxton? What is Hill doing? Mi mindig ott... No, bitch! Na. Bekárolkodtam nekik azért. Well, I'm sick. Nem, már előttem a lövedékem. Na, boss, hol van? Fuck. Snowed it. Boss, hol van? Hát tényleg le is kéne őket némítanom. Na, már.
Remélem nem jön erre a Saxton. Most bejövök ide, és itt reménykedem, hogy nem fog erre jönni, és benémítom az embereket gyorsan. Tudsz. Yeah, I Kivéve have téged snow in némit, a couple akkor elmenne a netünk. Ja, én se téged. Ja, de most nem intottalak a véletlenül mindegy. De azért nem kell tégedelni, mi tanulata elmenne a netünk, Úgy értem. akkor legyen időnk. Hát ez... Ott így jött a Saxon, csak benyomták rám az Ubert, és ez volt a Hát szerencsém. ezt a mediket nem hallod? Ma belelőksz a Saxtonba, miközben hílel a medik is kapja a pontokat. Aha. De attól még ez Nem. megmentette az életemet az Uberrel, mert megölt volna különben, hogyha nem nyomod rám azt az Ubert. Hú, de hosszú kör lesz. Már csak 4-en vagyunk. Várj. Odaikhoz scout, hát ha megműld a Csak erről csókogat. meglövöd azt a izét, tudod, hogy van? Micsoda az? Ha közelről a Saxon meglövöd a testápolóval, akkor az csak nem kábítja le, csak crit lövésnek számít bele. Ja. Basszus, ne, beragadtam, és leütött engem. Hát beakadtam abba a szar fákjába, és ezért ütött le engem, de nem bírt. Mert aztán az elbetűt kezdtem el nyomkodni, szóval. Megy mindig a videó. Aha. Na most ezt a 2 embert már kivárjuk, akkor addig megnézzük, hogy a... Kivágjuk. Most meddig... Ja, most van vége úgyis a körnek, mert ezt a snipert begöli, azt annyi. Nem szövetkeznek. Ne, hát nem nagyon. Próbálkoztak. Igen. A végig egyetlen gyűjtés hiányzott. No, nem adta ki a Halenexet. Ki- Itt nincs Halenex. Nem csapatba kell írni. Mi? Nem csapatba kell írni. Mondom. A evolúciónak kell írni. Na végre, köszmedik. Júj! Halló. Beleüttem egy kritet. Első lövésem crit volt bele. Hol van a... Ja! Elközben pedóm. Oké, lebongoztam. Ja, láttam. Gyerünk, hol van? Nem látom, hogy hol van. Kéne még egy lövés, hogy beteljen az erővonalom. Itt a sniper, ez itt nagyon el van. De hol van a Saxton? Ott van. Még egy lövés. És megvan az erő. Megyek felé. Nem bírom eltalálni azt a nyomorékot. Látsz engem? Ja. Próbálok küzdeni az életemért. Várunk csak. Gyerünk! Már fullon van az erőm. Gyere, csaljátok! Hú! Ó, vakon! Elém árt az izé, és úgy lőttem bele. Megmentettem annak a gyereknek az életét. Úgy, tudod, hogy kábítottam be? Úgy, hogy bejött elém, láttam, hogy jön, de bejött elém egy demoman, és ott csak úgy előttem, csak úgy, így úgy előttem már, hogy vakon. Mindegy, és csak úgy belement úgy a lövésembe. Próbáljunk meg az utolsó 2 maradni. Jó, mint az előbb. Csak akkor pont nem videóztam. Ja. De ma amúgy mondhatjuk, amikor nem videóztunk. Mondhatjuk az felkészülésnek a videóra. Anyádat. Nem találtam el! Fuss! Nem találtam el! Most a felmegy. Na, alig van lövedékem. Mondjuk azért még van, de azért már nem olyan sok, de most szedtem fel. Nekem Úgy pontos nem vagyok kéne. pontos célzó, az biztos. Jó. Egyen nézd nekem. Hol az Ax? Itt mászkál, mint az cirkuszi sátraknál is. Az A mi demo volt? felrobbantotta. Második lettem, de menő. Harmadik lettem én. Melyik volt a Gerpő Pokémon? Gyerünk.
Cső mellett. Látod a sapin? There's some to miss out. Let's go. Na. Ó. Vaginer. Igen, én vaginának szoktam mondani, mert az vicces. Hol van? Villager annyiból. Mi? Hol van? Ott van, basszus, észre se vettem. De én meg Marcia. Nem találtam el, és engem követ. Basszus. Te is itt vagy. De nem kaptam. Jó, já! Hú, azt valaki rám nökte. Ez eléggé, ez nem sokan múlt. Ez itt engem akar, vagy mi? Engem akar. Fú, Spyro-t meg. Engem akar most éppen, gyere segít. Ja nem, téged is üldöz. Az mellé, mert nem volt elég egy. Felmentem a bástyába töltényért. Ó, csöng a telefonom. Egy pillanat addig, boss. Tartsd szóval az embereket. Semmit. Na. Majd addig visszajön. Talán addig egy vágás. Na itt is lennék. Jó. Elgőbb a Spyhoz csaltam a Én meg Saxtont. mindig itt életben vagyok. Na, hol vagy? Hol van a Saxton, és hol vagy te? Cső, látlak. Hátulról jönne előre, ha sikerülne Valaki neki. titkölt meg, de amúgy jövök utánad. Látom, a bástyáknál van. Ja, tényleg. Ott. Hú, de szar célzó vagyok. Hát ne, ez sörétes, nem pontos. Ez nem sörétes, ez repeszpuska. De az több mindegy, sörétes golyóval működik. Nem baj, akkor is. Akkor is sörétes. Hú, de elkaptam volna, ott maradt volna. Már csak 4-en vagyunk. Ha még 2 ember meghal és mi de maradunk, akkor mi leszünk az utolsó 2? Akkor meg le kell menni a Szerintem én börtönhöz. akkor lőni fogom, mint általában, de menekülök, és akkor bekábítom. Most ide akar jönni, nem? Nem, most azt a scoutot hajkurásza ott. Meghalt! Az mi volt? Hogy halt? Ez sniper! Ez Hacker. sniper fejbe lőtt. De az a furcsa, hogy még nem is headshot adott be neki, ami elég érdekes. És így csak így lelőtt, akkor elég kevés HP lett. Szerintem a következő kört még levideózom, és utána ez a videó kellene ennyi is lehetett volna, nem? Hát, de azért próbáljunk meg úgy csinálni, hogy a Saxton életben maradjon. Én azért fogom rendesen ölni, de az a baj, hogy azt szeretem, amikor ilyen kevesen vannak, és én izgalmas, de most így a sniper így a menet közepén lelövi, ez így eléggé. Ó, ez AFK-zik. Ja, Nem! Belévertem egyet. Na jó. Lebomb. A Saxton. A Saxton leült. Most minden... Bazd meg, ez egy trükk volt. De milyen nyomorék, már benyomja a tombot, és nem is jön minket megölni. Nem akar Saxton lenni. Csomót belevertem már. Már leütött engem. Nem baj, ez így már Figyelj, mindjárt engem megölik elméletileg, hogyha nem indul el. Írd be, hogy ha lehöpő. Egyáltalán. Az jó terv volt. Már addig 10 HP-ja van, komoly. Na hát ennyi, így bele is ütött. Te lettél az első. Az menő. De ki lesz? De hogy kell? Videózunk még Most egyet. nekem úgyis majd mennem kell, de... Mikor jövök én? Én még nem is vagyok benne a listában. Szerintem ez az utolsó kör, aztán nekem úgyis el kell mennem, mert még nem írtam leckét, szóval... Mondom, te vagy az 5. Oké. De szerint... Amit Talán Saxton akkor lenne. fogok egy... Hát... Akkor már nem Megint lesz, off. szóval már mindegy. Saxton megint AFK. Így ez érdekes. Leütött már megint engem. Nem baj.
Nézlek téged. Hát ez elég könnyű volt. Hát de mit csináljunk, ha Hát jó, elkázni? úgyhogy lenne egy nem a Saxton, akkor akár még izgalmas is lenne. Hát, Az utolsó kör, addig videó, hogyha megint AFK Saxton, akkor én beszorok, akkor én nem videózom, és már tényleg az utolsó. akkor nem is lesz fenn. Á, azért felrakom, akkor letörlöm magamat YouTube-on. Nem. Amúgy, Hát azért... Hát basszus, ez megint a... vagy csak tetteti, mert van, az is lehet, hogy csak tetteti. Nem AFK-zhetünk. A kis... Hol van? Hallom a lövöldözést. Én nézem, merre megy a lövöldözés. Lent a cellába. Oda kell mennem. Hát, de nagyon könnyen. Hát ez a 5 volton AFK-zik. Mint Alá arra szarni jönne, ment. arról jönne. Jaja, a Nem jön arról, dörfölben nem van. jön sehonnan. Hát, ha lenne. Nézze, Jó bekemped. akkor mi? Szóval, így, ez így elég unalmas. Oké. De mindegy. Én most néztem meg az új Saxtonokat. Hogy mik jönnek még az új. Touch the spirit. Valahol, megvan, megtaláltam. Itt van, Hol fent a van? bástyában, ezt a soldier-t üldözi. Ma. Ilyen Ja. nyuszi. Honulja. Már megint az a Ja. húsfét, Most már- is hús. Na, én most éppen. Nem tiltották be a Spy De Ninja-t. én már nem láttam soha, na mindegy, ez most... Én meg már voltam Spy Mi a Spy Ninja. Ninja? Igen. Saxton. Ninja a neve, vagy mi? Jaj, a Spy Ninja. Bekábított. Igen, de én Igen, nem nem. felülről lövöm, és észre se veszi. Hát, már jött fentről. Gonna kill you and I'll keep killing you and I'll never... Most vett észre engem, és mindjárt ide is akar támadni. Ja nem, de most úgy laggol nekem az emberke. Ahogy mozog, így laggol. Valaki. Na, Natyán, már el is bekábítottam. Hát de legalább így ez emelt most ide előnek akartam, elment. Elugrottam gyorsan, amíg lehetett. Az igen! Kivégeztem! De menő vagyok! Én vagyok a Én meg második kivégeztem a legjobb. Saxtot, ennyi! Csinálhatunk még Nekem egyet. nem nekem. Szóval ez a rész ennyi lett volna, emberek, és akkor így jegyzzétek meg, hogy kell kinyírni a Saxtot, mert most olyan nagyon abalátottátok, hogy kell kivégezni a Saxtot. Vagy, mi, hogy csináljuk a Black-et. Gyere Kapat. ide vissza, állj ide mellém, és köszönjük el. Tauntoljunk egyszerre. 1, 2, ha. That's what I'm talking about. Ez most eléggé félreérthetően nézett ki. Na mindegy, sziasztok! Még egyet. Várjál, még egyet csináljuk. 1, 2, ha. Ezzel. Nem ölsz. No, majd egy kis... Haha, ennyi. Na, sziasztok!